A megállás és a várakozás fogalma. Az tiszta ugye, hogy mindkettő, a jármű egy helyben tartózkodását jelenti. Van azonban két kivétel, ami a keresztben nem minősül sem megállásnak, sem várakozásnak. Itt az egyik kivétel, műszaki hiba történt. Nem a gépkocsi vezető saját elhatározásából áll itt az autója, hanem képtelen tovább haladni, míg meg nem javítják, el nem szállítják. Másik kivétel, amikor forgalmi okból állok. Közúti jelzőlámpa, vasutat biztosító berendezés, rendőri karjelzés megállítja az autómat, vagy egyszerűen a nagyvárosi dugóban kénytelen vagyok állni, nem tudok tovább haladni, ezt sem én határoztam el, ez sem fog megállásnak vagy várakozásnak minősülni. Mi az hát, ami ennek minősül? A megállás fogalma úgy néz ki, hogy az utasok kibeszállítása, a rakományok folyamatos fel- és lerakodása, és kettőn kívül minden egyéb egy helyben tartózkodás, ami legfeljebb 5 percig tart és a járműnél maradok, ezek megállásnak minősülnek. Ami ennél hosszabb ideig tart, az lesz a várakozás. Látom az arcokon, hogy ez így nem tűnik bonyolultnak, de ha nézzünk néhány példát, rájövünk, hogy mégsem ilyen egyszerű. Ez az ember rakodik a teherautóra, folyamatosan hordogatja a dobozokat a bolt és az autó között, ez megállásnak minősül. Ha abba hagyja a rakodást, leteszi a dobozt és rágyújt egy cigarettára, az már várakozás, ugyanis megszűnt a rakodás folyamatossága. Ha egy autó megáll, kiugrik belőle egy utas, ajtó becsukódik, autó tovább megy, az megállás. De mindegy mennyi ideig tart, csak folyamatos legyen, például a busz esetében. Megáll a turistabusz a hotel előtt, nagyon sok csomaggal jöttek az utasok, 35 percig tart a becihelődésük a hotelba, az akkor is megállás. Viszont ha már becsukták a csomagládákat, bezárult a hotel kapuja, és már csak a buszvezető tartózkodik az autóbuszban és eszegeti a műszerfalon az uzsonnáját, az már várakozás lesz, mert nincs utasmozgás. Tehát kettőnél, a rakodásnál és az utas szállításánál, be- és kiszállításánál, az a két fontos dolog kell hozzá, hogy folyamatos legyen, de nincs ilyenkor időkorlát, hogy meddig tart. Az egyéb oknál van csupán időkorlát, amikor kettőn kívüli egyéb okból tartózkodok egy helyben, az ne tartson 5 percnél tovább, és maradjak az autónál. Erre is vegyünk példákat. Megállok a bolt előtt, beszaladok, pici bolt, nem volt sorbaállás, 2 perc múlva már ott is vagyok az autómnál, mégis várakozásnak minősült, ugyanis hiába kevesebb, mint 5 perc, de elhagytam a járművet, nem maradtam ott a közelében. Ha én bennülök az autóban és olvasgatom a térképet, mert eltévedtem, ez eltart 6,5 percig, az is várakozás, mert ugyan a járműben maradtam, de tovább tartott 5 percnél. Tehát még egyszer összefoglalva, megállásnak az minősül, amikor folyamatosan szállnak ki be az utasok a járműbe, folyamatos rakodás zajlik a járműnél, és egyéb okokból, ha 5 percig a járműnél tartózkodok. Minden más várakozás lesz.